a reptérre. Várom Petiéket, mert még a jegyet veszik. Lábon jött az S13, úgyhogy megyünk és lassan kipakolunk, meg megyek, választok egy helyet. És közben elindulunk. Szóval megyünk és választunk egy jó helyet, kipakolunk, aztán meg elmegyünk eligazításra, átbeszéljük a pályát, hogy mit, miért, hogyan fogunk csinálni, mik a tervek. Csinálunk egy gumitaktikát, vagy nem is tudom, hogy hívjam, szóval mivel nagy gyerész használt gumival fogunk menni, ezért ki kell találni azt, hogy melyik gumit mikor, hogyan használjuk el, mert a 400 lóerő az hamar megeszi az összeset, szóval nem lehet ész nélkül, amit találunk fölrakni. Úgyhogy ez lesz a délelőtti program. Kitaláljuk, megyünk, autózgatunk, aztán igyekszünk jól érezni magunkat. Ja, meg azt elfelejtettem mondani, ez 2024 első szabad edzése. Kíváncsi vagyok, hogy mit fog hozni az idei év. Én valószínűleg nem fogok tudni a szezon első felében elindulni, de ha a Jézé úgy halad, ahogy szeretném, akkor talán már lóerők éjszakáján el tudunk indulni vele, ami amúgy nagyon jó lenne, mert az az egyik leghangulatosabb verseny, ezt mindenki szereti, meg azért mégiscsak jól néz ki a lila autó mindig az estében. Jaj. Mindjárt innen. Ne csináljál, csinálok én magamnak. Tessék. Fogjam. Akkor itt van Peti, és elmondja, hogy mit csinálunk ma. Valahol kijöttünk edzeni. Ez lesz a negyedik megmozdulás. Hogy sikerült? Igen. A negyedik teszt. Idén vagy összesen? Összesen. Idén az első? Második? Idén az első. Jó, és mik történtek az autóval? Megmutogatjuk, mik történtek az autóval? Megmutogathatjuk. Na, mondjad, mik történtek az autóval. Egy váltókar lett, egy BMS. Igen, egy BMS shiftert kapott az autó. Jaj, de csúszik. Ugye, központosító rugós, hallod, úgy csúszok, hogy elesek. Aztán, mik történtek még? Még olajnyomás lett csökkentve, és nagyjából ennyi. Meg kuplung, meg váltó. Kuplung az fel lett újítva. Váltóval volt múltkor egy történetünk. Cserélve egy-két alkatrész. Mert ugye ez milyen váltó? Egy 30D. De pontosabban. Hegyi és Zsolti féle kapcsolókör. Ez ugye 3-as, 4-es. Igen. Úgyhogy azzal volt egy kis történet a múltkor, hogy ismerkedős lesz a történet. Mindenféle. Ha minden igaz, én is megkapom egy-két körre, aztán megmondom a véleményemet, mert még nem mentem Nissannal, meg turbossal. És igyekszünk Petire állítani mindent, sőt ehhez hoz a saját kis futamjállító lemezemet, majd ilyet csinálunk Petiéknek is, és megnézegetjük, hogy mi a helyzet. Miért akarsz sprintbe menni? De most komolyan kérdezem. Első körre fölmész, és basz meg! Most lesz! A helyzet az, hogy mi a helyzet? Összeakadt ugye a váltónk. Összeakadt a váltó, és szopunk, mint az atom. Ja, egy jó másfél órája, 2 órája szenvedek alatt, a Peték addig elmentek a csereváltóért. Valahogy kiküzdöttük a csavarokat, így állunk. Aztán ha megvan, akkor igyekszünk tovább menni. Kemény, egy kör sikerült eddig összehozni, még szerencsé, hogy azt videóztam.
a váltóval a kútban, de... Na! Első kör után összeszakadt a váltó, vagyis összeakadt, és kicseréltük egy sima 30D váltóra, úgyhogy most kipróbáljuk, úgyhogy megyünk, gyakorlunk minél többet, és... Gyakorlunk! Na szóval, ugye elfelejtettünk felvenni egy kiköszönést, lezárást, hasonlókat, mert nagyon benne voltunk a váltócserében, aztán meg azon voltunk, hogy minél többet tudjon menni Peti az autóval. Úgyhogy tényleg azért el lettünk havazva az alatt a pár óra alatt. Szóval egy héttel később vagyunk, és azóta le is ülepettek bennünk a dolgok, meg most van időnk ezt fölvenni, úgyhogy úgy gondoltam, hogy ezt megcsináljuk ezt a kis videót. Mesélj, milyen élményeid voltak a hétvétével kapcsolatban, meg első benyomások? Hát az első kör az egész jó volt, amíg nem akadt össze a váltó. Utána viszonylag gyorsan orvosoltuk és tudtunk menni az autóval. Ahogy egyre többet ülök benne, meg egyre többet használom, egyre több a kilométer, így egyre jobban kezdek összeszokni az autóval. Gumiból is azért megyünk egyre feljebb így kategória szempontjából, most már igen, nem csak használt gumikkal. Igen, próbálunk slickkel is menni. Ugye én megkaptam a nap végén 2 körre az autót, és elég érdekes lett a helyzet, mert... Sikeresen leszakadt a kipufogó. Igen, le is szakítottam a kipufogót, meg le is esett az eső, meg nullára volt kopva a gumi. De azt még aznap orvosoltuk gyorsan. Igen, szóval meghegesztettük itt a műhelyben a kipufogót, amúgy meg nagyon köszönöm a lehetőséget, mert tényleg egy élmény volt. Első erős autó, amit tényleg pályán is használhattam, és tök más. Nem teljesen, de amúgy más tényleg ahhoz képest, mint amit gondolsz elsőre. Meg hiába mentem sok autóval már, ami hasonló kategória, az a 300 lóerő környéke, vagy a V8-ak. Azért attól függetlenül, hogy csak 25%-nyi erőkülönbség van, sokkal máshogy kell kezelni mindent. Tehát tényleg, aki azt hiszi, hogy egy SR-rel könnyű menni, az még nem próbálta, mert nagyon más, tehát én nem nagyon dolgozni kell jobban lábbal mindennel. Meg látszik a stílusomon, hogy én azért még azt úgy kezeltem, mintha egy nyomatékos V8 lenne. Szerintem a kocsi magától csinálja, nem? A diffi. Amúgy azt beszéltük Zsoltival, hogy a diffi. Azt hittem, hogy elváltottam, hogy nagyon megijedtem, valamit szétbasztam. Nem. Azt nyugodtan az autó amúgy tök jól teljesít. Van egy pár probléma vele, amit mindenképp orvosolni kell. Nekem az első dolog, ami szembefény, ez a videón látszani is fog, amikor kipróbáltam, hogy úgy csattog a hátulja,
mint hogyha valami szép lenne szakadva. Tehát én el is vettem a gázmegújítás után, néztem rá, hogy mi csattog. Ez ilyen. Mert valami annyira el van kopva benne, hogy tényleg olyan volt a hangja, amikor nekem leszakadt a diffi a BMW-n. És meglepően érdekes volt így első élménynek. Aztán megtudtam, hogy ez így üzemszerű, amúgy nem az, de használható. És akkor azzal van probléma, ugye azt mondtam én neked még régebben, hogy a lengőkar az, vagy a felné belér a lengőkarba, és a kormány összekötőbe, és kell majd egy lockstopot csinálni a lengőkarra, ami amúgy nem feltétlenül rossz, de amikor tényleg kopszögön vagy, akkor nagyon beráz a kocsi, meg én érzem, hogy nem azt csinálja, amit szeretne. A második kanyarban most is többször lehetett érezni. Talán az egyik videó látszik. Azért, hogy kevés videót vettem fel pont ezért, mert a kocsi alatt is voltam, meg amikor Peti elkezdett menni, akkor elkezdett a gumi is fogyni, és valakinek azt is cserélnie kell. Szóval, hogy a használt gumikkal lehet menni, kemény 2 karikát, de olyan gyorsan nem lehet átrakni a 9-es felnére azt a gumit, mint ahogy te ezt szeretnéd. Szóval ott pörögtem rendesen. Tényleg amúgy nagyon egyszerű vezetni az autót, az én autómhoz képest nagyon kezes, könnyen kezelhetőre van beállítva. Nem nagyon kellett gondolkozni, meg az a plusz 100 lóerő, annyira nem sok, de pont annyival több, hogy ne kelljen gondolkozni azon, hogy most én ki fogok-e érni a 300 lóerőmmel a pálya szélére, hanem egy alárugsz, és akkor ugrik az autó oda, ahol szeretnéd. Szóval abból a szempontból, hogy ugye nehéz fordulaton tartani, de ha küzdesz egy picit vele, sokkal könnyebb, mint egy V8-szal íven autózni. Főleg, hogyha már letapasztod, és akkor gyors is akarsz lenni, és akkor még a zónára is ki is akarsz érni, és akkor még a többieket is utol kéne érni, szóval ezzel sokkal könnyebb lesz, és ugye az volt a terv, hogy Peti streetben akar idén menni, ez elég hamar változni fog. Én azt érzem rajta, meg én már a legelején mondtam, hogy nagyon nincs értelme ezzel az autóval, meg az ő tudásával, mert a kilométer ugyan hiányzik, de van egy olyan alap előképzettsége, hogy hamar fel tudunk lépni egy semi-pro szintre, ha nem is mit tudom én élmezőnybe, de egy középmezőn biztos, hogy fogsz tudni hozni, és ami még fontosabb szerintem, hogy ott sokkal többet lehet tanulni. Igen. Én is viccből mentem fel semi-próba, mert nem éreztem se magamban, se az autóban, hogy az kéne még nekem, de egyáltalán nem bántam meg, mert fejlődés szempontjából nagyon nincs jobb, mint jobb pilóták között autózni. Ha meg tapasztalatot szerezni. Nagyon egyedül nem tudsz, tök összehasonlíthatatlan egy street autózás, meg egy semi-pro autózás abból a szempontból, hogy driftelsz, de azért sokkal több változóra kell figyelni egy semi-pro mezőnyben, akár csak edzéseken is. Egyszerűen hozza magával azt, hogy jobb pilóta leszel azzal, hogy te nagyon sok dologra figyelsz. Gyakorolni kell, nyilván van, akinek van több érzéke hozzá, Petinek szerintem van, mert nagyon közeli a kocsit. De hát most mit mondjak, tényleg? Nagyon nem kellett magyarázni, amikor beültem belé, mert tudtad, hogy mit kell csinálni, mert a március 9-i edzésre leszek kíváncsi, mert akkor is fogunk menni, ugye? Addig remélhetőleg orvosolva lesz a diffi, meg a lengőkart is lehet megpróbáljuk megcsinálni, de az nem annyira vészes, hogy az izé... Ja igen, meg gépátvételen volt egy... Nem buktató, mert amúgy megkapta a gépkönyvet az Auto Semi-Pro kategóriába, csak kell hiánypótlásra menni, mert a két biztonsági bovdar, a poroltónak és az elektromos rendszer leválasztónak. Áramtalanítónak, igen, köszönöm. Szóval azok kicsit megfogta őket az idő, és nem igazán mozognak, úgyhogy amúgy orvosolva lesznek, tehát ezt számítva minden jó volt a kocsival, meg 2 apró dolog van még, az első hátsó nyilakat föl kell ragasztani a mondatási pontokhoz, de meg már 9-ére úgy megyünk, hogy a nevem is rajta lesz az autó. Csináljuk, mert végre. Mert így még nem érzi a saját szelletet. Pályával kapcsolatban mi a véleményed, milyen volt szerinted így? Ez egy egyszerű pálya volt. Tavaly volt egy edzés, amin már ilyen negyedikes megindítós pálya volt, az nagyon tetszett. Azokat várom, az ilyen hosszú, kigyorsítós, bedobós. Amennyire tökölengedő, ugye? Igen. De az nagyon tetszett, a mostani is teljesen jó volt, inkább pálya vége volt az, ahol fel lehetett nekem rakni a negyediket. Hát
elég szűk volt az eleje amúgy, mármint Igen. abból a szempontból, hogy a kanyarok, mert széles a pálya. De jó volt, kint lehetett autózni a külsőjében. Ugye nem volt konkrét zóna, ez is volt napközben az egyik ilyen kérésem, hogy találjon ki valami zónarendszert, hogy azért... Igen. Tehát ne az legyen, hogy oké, beesünk és akkor olyan széles a pálya, hogy mindenhol elfért, hanem az volt az ötlet. Persze, meg 100 éven végig lehet menni szépen. Szóval Igen. az volt az ötlet, hogy találjunk ki egy nagyjáboli egységes pályát, mint hogyha lennének zónák bizonyos helyeken, és akkor azt próbáltuk autózni, amúgy szerintem tök jól sikerült. Pont ezért, mert 400 lóerővel meg lehet azt csinálni, hogy egy picit rossz helyre kerülsz, nem baj, mert igazítasz rajta, és erőből ki tudsz érni. Úgyhogy nagyon segítőkész az autó ilyen téren, mert ha egy nagyon picit is belehibázol, nincs vége a körnek, mert annyira jó amúgy a kormányszög is benne, nagyon könnyű, tehát nagyon könnyű oda tenni, ahova szeretnéd. Úgyhogy nekem nagyon pozitív benyomás, tényleg első Nissan, szóval első japán autó, amivel mentem, azon felül is, hogy egy turbós, tehát hatványozottan más egy BMW-hez képest, de intuitív volt, tehát hogy nagyon nem kellett gondolkozni, látszik a videón is. Azokat a részeket leszámítva, hogy a gumi is rottyom volt, megijedtem a hangoktól, szóval amúgy, hogyha vennék még 2-3 kört, és akkor tudnám, hogy ezek létező problémák, tök más lett volna a helyzet. Nagyon jó az autó, nagyon könnyű vezetni. Hát szinte magától megy. Hát, azt nem mondanám, mert azért kell egy vezetési stílus ahhoz, hogy ne fulladj le. Szóval tényleg... Hát persze, nekem is azért még kell szokni. Hát azért kell rúgdosni a kukkot. Meg lesz változás a motortérben is, szóval lehet, hogy még az se feltétlenül fog segíteni azon, hogy honnan indul meg a motor, de ezt majd később szerintem úgyis tárgyaljuk videóban. Úgyhogy jelenleg nagyon stabil a motorikus része, tényleg nem gondolkozik, nem kérdez, megy a fordulaton mondjuk. Igen. Elég sokat dolgozunk együtt, nem dolgozunk együtt, igazából így el vagyunk. De segítünk egymásnak. Segítünk egymásnak, így neki is kell a videó, nekem is kell a videó, szponzor szempontjából se árt, hogyha meg van mutatva, hogy amúgy mit csinálunk. Tehát nem csak vagyunk, meg autózunk, mert nyilván ez nem így működik. A munka 90%-a nem a pályán történik, hanem azon kívül. Hogy, azon felül próbálunk még kicsit pluszt hozzátenni, ugyanúgy, ahogy jó pár sporttársam, mert azért ezek a videók szerintem érdekesek is, meg hasznosak is lehetnek annak, aki mondjuk most szeretne elkezdeni autózni, vagy kategóriát lépni, vagy nem tudja, hogy merre induljon, kit kérdezzen, mert lehet, hogy kap választ a kérdésre, amit amúgy nem mer föltenni. Igen. Azt a részét nézve, hogy azért manapság a közösségmédia nagyon fontos, igyekszünk ezt tolni, mert amúgy jó, meg szórakoztató, meg vicces, hogyha úgy csinálja az ember. Úgyhogy ha van rá kapacitás, nyugodtan kövessetek minket Instán, TikTokon, hasonló. Peti nem nagyon aktív még ilyen téren. Nem, de dolgozok rajta. Dolgozunk rajta. Igyekszünk idén sok videót csinálni. Azért sokszor fogsz autózni, ahogy így előre Szeretnék minél többet, amennyit csak tudok, mert kell a kilométer. Ja, meg azért lehetőség most idén picit több van, mint tavaly volt, szerintem. Főleg ilyen külföldi verseny tekintetében. Igen, a szeptemberi street is van, de lesz. A streetben maradsz akkor számít. Igen, azt majd még meglátjuk, hogy... Mindegy, az a lényeg, hogy van lehetőség, főleg meg külföldi pilótával is lehet majd menni, mert mi lesz itt, nem tudom. Annyira nem vagyok még képben naptárral, mert nekem nem valószínű, hogy fogok indulni, de lesz sok edzés, hasonló, és Peti is fog fejlődni, az autó is fog fejlődni, technika is, nyilván nekem is a spotter és segítőkészségem is fog fejlődni. Igyekszünk, meg megköszönjük, hogyha valaki ezt értékeli. Igen. Köszönjük, hogyha megnéztétek, bármiféle pozitív, negatív kritika van, vagy hasonlót nyugodtan írogassátok, mindegyiket megpróbálom elolvasni, nyilván nincs még olyan sok, de igyekszünk. Peti is fog válaszolni, hogyha olyan kérdés van, mert lesz olyan kérdés, meg csinálunk vele közös TikTokot, hogyha van kérdés hozzá, mert nagyon sok dologra tud válaszolni, meg azért ő tök máshogy látja a dolgokat, mint én, mert jóval régebb óta vagyok a sportban, sokkal mélyebben. Igen, én ezelőtt inkább ralliba fordultam meg. Arról őt kell kérdezni, a driftről meg picit többet tudok én még, de szerintem idővel, sőt nem is idővel, azért elég gyorsan fel fogod venni a lépést, meg sikerül neki, mert akárhogy szeretném is felvenni a lépést. Akárhogy nézzük a pályán, úgy teljesít, mint hogyha már 2-3 éve autózva, szóval nem látszik az, hogy kezdő. Igyekszünk fejlődni, meg több videót csinálni, úgyhogy köszönjük a megtekintést! Köszönjük Csuma! szépen! Sziasztok!